Aki kigyógyult ebből a betegségből, az igenis el kell mondja a többieknek, hogy hogyan sikerült ez neki, miken ment keresztül, mik voltak a segítségére, hogy ötleteket adjon a többi sorstársának, hogy ha nekik kell majd szembenézni ezekkel az embert nem kímélő feladatokkal, akkor mégis legyen egy olyan eszköztáruk, amiből tudnak gazdálkodni. Kipróbáltam a mellámpát, nagyon érdekes volt, mindenféle színeket, foltokat, tehát ereket lehetett benne látni. A 14 éves lányommal is kipróbáltam, és nagyon érdekes az, hogy belülről milyen tulajdonképpen a mi mellünk, és most már az instrukciók ismeretében azt is tudom, hogy ugye mi mindenre kell figyelni. Nagyon érdekes és látványos tapasztalás volt, igen. Van egy CD a dobozban, és az pontosan elmondja a leírás, a használati utasítását, hogy mit kell nézni, mit nem kell nézni. Nagyon érdekes.